A Nobel Global egy non-profit szervezet, mely nemrég újból elkezdte működését Magyarország közösségeiben. A vállalkozás ötlete Seattle-ben a Northstorm egy korábbi dolgozójának fejéből pattant ki. A mindennapi élet nehézségeinek megoldására talált egy új utat. Intenzív és ösztönző munkatréningjeink és tanulmányi programjaink segítenek szembenézni a riasztóan nagynak tűnő gazdasági akadályokkal. Segítségünkkel meg tudják valósítani a kitűzött munkahelyi, tanulmányi céljaikat. A fenntartáshoz szükséges pénzügyi alap nagy része internetes üzleteinken történő tranzakciókból származik. Minden a portál működéséhez szükséges eszköz, helyi közösségek, illetve más szervezetek adománya. Ezek az adományok létfontosságúak működésünk szempontjából. A Nobel Global hatékony minőségi munkaerőképzést, valamint alapvető egyéni oktatást kínál, különösen diákoknak, időseknek, akik pénzügyi problémákkal küzdenek, internetes oktatáson, tanácsadáson, valamint helyi irodánkon keresztül. A jászágói beruházás során felépül egy hibrid épület, amely arra fog szolgálni, hogy számítógépes laboratóriumot, multimédiás, valamint produkciós központot hozzunk létre. A lehetőség nyitott lesz a nyilvánosság előtt. Ez a program lehetővé teszi a tanulást azok számára, akik keresik a lehetőségeket, hogy tanuljanak és fejlődjenek. A program által fejleszthetik számítógépes jártasságukat, angol nyelvtudásukat, valamint üzleti eljárásmódokat sajátíthatnak el. Ez meg fog valósulni csoportos és egyéni helyzetekben. Speciális módon odafigyelünk arra, hogy a közösségben kicsiszoljuk a rossz szokásokat, amik az interneten és a weben való keresés során merülhetnek fel. Ez meg fog történni egyéni és csoportos szinten is. Adott lesz egy tanár, aki majd nagyszerűen oda fog figyelni a programra és szervezi a lehetőségeket. Az ő fő foglalatossága az lesz, hogy felügyeljen az adott helyiségre és szervezze a programokat, valamint értékelje és figyelje a résztvevők teljesítményét. Az angol tanár naponta 6, hetente pedig 5 alkalommal tart órát. Az órák egyéni és csoportos szinten lesznek megtartva. Egy hibrid könnyű szerkezetű szalmaház készül, aminek építési technikája nagyon régi, de ugyanakkor nagyon új is. Hibrid, mert ötvözzük a régi építési anyagot a legújabb modern technikákkal. Sokaknak talán még mindig meglepő, hogy szalmából lehet-e és érdemes-e házat építeni. Ha azonban megismerjük a szalmaház tulajdonságait, akkor inkább az a kérdés merül fel, miért érdemes másból. A szerkezet kiváló hőszigetelő és hőtároló képessége miatt különleges gépészeti megoldások nélkül is biztosítja az alacsony energiafelhasználású szintet. Az anyagok kiválasztása biztosítja az egészséges lakókörnyezetet, a belső páratartalom kiegyenlített, a szintetikus anyagok használatát minimalizáltuk. Haladók figyelembe vehetnek ökológiai szempontokat is, az alacsony beépített energiát, a negatív szén-dioxid kibocsátását, a jelentős helyi és megújuló nyersanyag felhasználást. Törekszünk olyan épületet készíteni, ami öko és önállátó lesz szél, nap és víz segítségével. Miért éppen Jászágó? A település tisztasága, hozzáállása és közreműködése miatt választottuk Jászágot ehhez a beruházáshoz. Nekik fontos, hogy a fiatalok a faluban maradjanak, és ezzel a projekttel segítsék őket, hogy felfigyeljenek rájuk, és az ablakot ne csak kifelé, hanem befelé is nyithassák.